Sziasztok, Szohol Hásmi vagyunk, itt vagyunk az Eska teraszon, és gondoltam, hogy mutatok nektek egy ilyen kis grill friss étel, sajttal töltött kettem, egy kis feta sajtos berlézsán, tartsatok velünk. Azzal fogunk kezdeni, hogy a vöröshagymát kisebb darabokra vágjuk, a paradicsomos is szintén, és a fokhagymát kis petrezselyemmel együtt, egy aprítógép segítségével kezdjük aprítani. Mehet egy tálba a darált marhahús, mert hozzá még a fagyú is, és a darált zöldségünk, sózzuk, borsozzuk, mehet rá még egy kis fahéj, római kömény, rakunk még bele egy kis aprított menta, és a végén összegyűrjük szépen. Ha már összegyűrtjük a masszánkat, 4 golyót csinálunk ebből az adagból, 2 zsírpapír közt fogjuk lapítani szépen a húsgolyókat, és tölteni fogjuk sajtmixet. Kész van a húsbogácsánk, most készítünk hozzá egy gyors köretet, egy barlizsán fete sajtos saláta. Annyi kell hozzá, hogy a barlizsán félbe szeleteljük, vagy félkarikákra szeleteljük, az is majd megy a grillre, és ahhoz majd fogunk készíteni egy mentás öntetet, ami olívaolajból áll, menta, só, bors, chili, és akkor az majd szépen összekeverjük a barlizsánnal, vagyis a sült barlizsánnal. Ha már elkészültünk szépen az előkészítéssel, megsütjük a húsbogácsákat, meg a barlizsánt. Készült a patizsán szeletünk, és akkor most csak annyi maradt hátra, hogy az öntetet ráöntjük, és összekeverjük az egész, és tálalásra kész. Készült az ételünk, ha szeretitek-e friss ízeket, akkor mindenképpen ajánlom azt az ételt, próbáljátok ki, és kövessetek minket Facebookon, Instagramon, TikTokon és YouTube-on is. Sziasztok!